Thank you, Isman, for your introduction, and thank you for having invited me to this conference. And my name is Bruno Leban. I lost the introduction because it was in Hungarian, so so I don't know what you just if you already introduced me in details. So maybe I repeat some information. And my name is Bruno Leban, and I am here to present some details about the project that is called EDATS. That is. Sorry. Először is szeretném megköszönni a bemutatást, és azt is, hogy meghívtak erre a konferenciára, amelyen örömmel veszek részt, amivel nem értettem, hogy a bemutató szavak mit mondtak, úgyhogy lehet, hogy most ismétlésekbe bocsátkozom, ezért elére elnézést kérek. A nevem Bruno Leban, és az EDATS nevezetű, tehát az Európai Digitálisan Támogatott Edzés a csapatsportokban projektben veszek részt, és arról fogok beszélni. Okay, thank you. And this project is an Erasmus project funded by the European Union, and and it is aimed to promote the diffusion of technologies into team sports, and in particular into volleyball. Tehát egy Erasmus projektről van szó, amelyet az Európai Unió finanszírozásában valósítunk meg, aminek a célja az, hogy a csapatsportokban nagy előszeretettel alkalmazzák a digitálisan támogatott edzéseket. So just few words from where I came from. I come from the University of Cagliari, and in particular from the Laboratory of Biomechanics and Industrial Economics. Először is elmondanám, hogy hol dolgozom, a Cagliari Egyetemen, ahogy ez a bemutatóban is elhangzott, és azon belül a biomechanikai és industriai ergonómiával foglalkozó laboratóriumban. And this is the group of our group of research, and basically we are all engineers, so we are not sportmen. A csapatnak a fényképe ott látható jobb alsó sarokban, mindannyian mérnökök vagyunk, egyikünk sem sportoló. And the laboratory where we work and we do our research is a motion capture laboratory with a force platform, EMG electromyography system, and video cameras, and és az a laboratórium, amelyben dolgozunk, ezekkel a műszerekkel, szerelvényekkel van ellátva, felszerelve, képes a mozgást rögzíteni, és videokamerák segítségével, és az összes többi berendezést, például a magas sebességű infrared kamerákat is lehet látni. Középen látható a nyomó platform, az erőplatform. From the previous presentation, we add some information about how important is the technology in sport nowadays. And az előző előadásból is kiderült az, hogy manapság a technológia alkalmazásban a sportban micsoda nagy jelentőséggel rendelkezik. And technology is used from all the professionals of different areas, medical, coaching, and performance area, to construct the athletes or the teams. Ez a technológia különböző területekről veszi azt, amivel hozzá tud járulni ahhoz, hogy a sportoló megalkossa és megfelelő állapotba hozza, és ezek a területek egyrészt az orvosi terület, másrészt az edzéstudomány, harmadik pedig a teljesítmény terület. So, regardless of the discipline, we can state that in professional sport, the use of high technology is mandatory nowadays. Függetlenül attól, hogy melyik sportágról van szó, kijelenthetjük, hogy manapság a magas csúcs technológia alkalmazása a sportban és az edzésben elengedhetetlen. But the technology is becoming cheaper, and also in sub-elite or in poor, let's say, sport, the technology is having much penetration, let's say. Ugyanakkor egyre
olcsóbbá válik ez a technológia, és az élsportban szinte kötelező az alkalmazása. And so nowadays obtaining data from measurement is relatively simple, but it is still not simple in learning how to use those large amounts of data. Manapság viszonylag egyszerű, könnyű megvalósítani azt, hogy különböző mérésekből adatokat nyerjünk ki. Azt azonban már kevesebben tudják, hogy hogyan lehet ezeket az adatokat hasznosítani, eredményesen felhasználni. So, from our point of view, it is important to spread the culture of technology among the trainers, among all the people that is involved in the sport team, to better understand and to use the technology that is available. Éppen ezért az a feladatunk, hogy előmozdítsuk azt, ahogy a csapatok körül tevékenykedő idősebb játékosok, edzők, segítők a technológiát felhasználják, hogy az jobban szolgálja a sportolók teljesítményét, egészségét. So here is the main goal of the project. So the spread of the technology, in particular to improve the talent selection process, to assess the performance of our athletes, to reduce the risk of injuries, and to assess the effectiveness of rehabilitation treatments. Tehát a célunk az, hogy ennek a technológiának a terjesztését szorgalmazzuk, és mindezt azért tesszük, hogy a tehetségeknek a kiválogatását elősegítsük, hogy a teljesítményt jobban fel tudjuk mérni, a sérülések kockázatát csökkenteni tudjuk, illetve a rehabilitációs folyamatok, kezeléseknek az eredményességét fel tudjuk mérni, be tudjuk látni. Yeah. And we are trying to do this, to reach this goal by using the technology that is very cheap, very light, and it is basically the same that the previous presenter showed in the previous presentation, like the IMU accelerometer technology. Tehát ezt megpróbáljuk azzal elérni, hogy a technológia alkalmazását szorgalmazzuk egy megfelelő időtartamban, méghozzá ez egy olyan technológia, ami igencsak olcsó, nagyon könnyű, tehát testen viselhető, és ugyanazt a módszert, ugyanazt a megközelítést alkalmazza, amelyet az előző előadásban már hallottunk. And we are doing inside the EDATS project, and together with more 6 partners. The partners are represented in this slide. There is the University of Cagliari and the UVEA that are the scientific and technical partners. Tehát ezt az EDATS projekten belül, az Európai Unió által támogatott projekten belül valósítjuk meg. 2 tudományos, illetve technikai partnerünk van, akiknek a logóját bal oldalt alul lehet látni, illetve 6 röplabda klub. 1, 2, 3, 4, 5 röplabda klub vesz részt benne. You inverted it. And there are some 5 volleyball teams from all around Europe. One team is from Italy, the Pallavolo Alfieri, that is the leader of the project. And then we have Békéscsabai team and another team from Poland, from Serbia and from France. A neveket látják felírva, az 5 klubnak, az 5 egyesületnek a nevét, nem fogom külön elolvasni, mindenki értette. So, in details, what we are doing. We are trying to use this technology to develop a system for measuring at first the postural control. Okay, please. Tehát ennek a technológiának a célja az, hogy megmérjük, hogy a sportoló a testtartását mennyire tudja a saját ellenőrzése alá vonni. And why it is, from the previous presenter, we learned that equilibrium, the postural control, is extremely important, especially with respect to injuries. And also, athletes with better postural control are found to perform better
in general and to be at lower risk of injury. Az előző előadásból is tudjuk azt, hogy a test helyzetnek, a test egyensúlyi helyzetének nagyon fontos szerepe van a sérülések megelőzésében, ez nálunk is igaz. Tehát a sportoló, hogyha jobban tudja irányítása alá vonni azt, hogy hogyan tartja a testét, akkor precízebben, pontosabban is jobban fog tudni teljesíteni, és másrészt kevesebb lesz nála a sérülés kockázata. And usually the gold standard for measure the postural control is based on the flat force platform or pressure platform, like in this picture. To measure the ground reaction force, as previously was mentioned, and the position of the center of pressure. The result is such kind of chaotic path of the center of pressure in the time of the test. Tehát az aranyszabály alapján, illetve az arany standardja annak, hogy hogyan tudjuk mérni azt, hogy az ember uralkodik a saját testtartása felett, az egy úgynevezett nyomó platform, vagy nyomó lap, vagy nyomáserőlap, amellyel egyrészt megmérjük azt, hogy milyen helyzetben van a nyomás éppen hol nehezedik a platformra, és ezt 20-30-szor megismételjük, illetve mérjük azt, hogy a nyomás központja hogyan mozdul el, ezt egy vonal mutatja az ábrán, és akkor egy ilyen kaotikus görbe szerkezetet kapunk. So these graphics maybe is not so representative of the postural control. We need some metrics, and the most consolidated metrics are those represented in this figure. So the length of the sway path, the sway area, the area of this ellipse holding the 95% of the points, and the maximum displacement in anterior-posterior and mediolateral direction. Tehát ezen az előző ábrán még csak egyetlen egy adatfelvételt láttunk, itt már több adatot konszolidálva látnak egy ábrába, és két fontos tényezőre szeretném ezen belül felhívni a figyelmet. Egyrészt az elmozdulásnak, az ingásnak az útvonalára, másrészt pedig ennek a súlypontnak, hogy a súlypont milyen területre esik. A két tengelyen egyrészt a nyomópontnak az elmozdulásának a maximumát, ez a vízszintes tengelyen, a másik tengelyen pedig az anterior-posterior mozgást mutatjuk. So here are just some. So in general, the lower are those parameters, the better is the postural control, and we can have an example of two top player of football. So they are at the same level, but this nonetheless has a much better postural control instead of this on the right, and this one can be one of the parameters that explain the difference in careers of these two players. Tehát azt szoktuk mondani, hogy minél kisebb a lenyomat, minél kisebb az érték, annál jobb az eredmény, és itt lehet látni két játékos összehasonlításában, akik egyébként ugyanolyan szinten játszanak, hogy az egyik játékosnál, a Nandeznél egy sokkal jobb eredményt kaptunk, kisebb területre szorítkoznak a pontok, tehát jobban tudja saját magát egyensúlyban tartani. So usually the postural control is measured by force platform, but nowadays, since several years, there is several researchers and companies that are proposing the measure of the postural control via IMU, via accelerometers. Tehát ez volt az arany standard, ez a platform, ez a nyomóerő platform, amellyel mérni szokták az egyensúlyi állapotot és ennek a fenntartását. Néhány évvel ezelőtt azonban elkezdtek bizonyos tudósok egy másik módszert javasolni, és hát ez a másik módszert a tömegközpont gyorsulás mérésével próbálták megigazolni. So the approach is different.
The device, the accelerometer, is placed at the lower back, and instead of measuring the center of pressure, we are measuring the kinematic of the center of mass. And the kinematic of the center of pressure and the center of mass are strictly correlated. Tehát itt más a hozzáállás, más a megközelítés, más a szempontrendszer. Itt nem a nyomóerőt és annak az elmozdulásait, útvonalát mérjük, hanem a tömegközpontnak a mozgását, és magát a készüléket a derékra erősítjük, azt lehet látni a piros ábrán. Here is a picture in how we perform the test for validating the method, measuring at the same time the center of mass and the center of pressure displacement. Itt lehet látni, hogy a két módszert párhuzamosan használjuk annak érdekében, hogy a standard szerint fölvett adatokat validáljuk a tömegközpont gyorsulásának, illetve elmozdulásának az adatait. So the numbers that are coming from the two different measurements have different meaning, but from the qualitative point of view can be associated to the same phenomenon, to the same equilibrium evaluation. Ugyan a két mérésből származó adatsornak más a jelentése, de ugyanarra a jelenségre, nevezetesen az egyensúlyi helyzetre vonatkoztathatók. So in our test, we tested about more than 110 individuals, and we analyzed about 600 trials. And here are the results for three different conditions: eyes open, eyes closed, and unipedal condition with the left limb and the right limb. Tehát lehet látni, hogy az N-szám mekkora volt, 110 fő vett részt a kísérletekben, 585 kísérletet, próbát folytattunk le, különböző feltételek közepette folytak le a kísérletek. Az egyik az, hogy ami rózsaszínnel volt jelölve, hogy a testhelyzete az két lábon álló volt, a kékkel jelölt az egy lábon álló testhelyzet volt, és ezen belül a felső esetben két variáns az, hogy nyitva volt az illető szeme, vagy csukva. So this can be used as a reference value for the measurement of postural control with the IMU. And what is also important is that there is a good correlation between the postural control measured with IMU and with the force platform. So with the gold standard. Ezeket az adatokat felvéve azt tudtuk megállapítani, hogy a két módszerrel rögzített adatok között nagyon jó a korreláció. Tehát nagyon jó a tömegközpontra vonatkozó imusmérés közötti, illetve a nyomóplatformmal felvett adatok közötti korreláció. And here are some examples that shows how this behavior is shown in a similar way from the force platform and from the accelerometer approach. Ugyanezt mutatjuk be ezen az ábrán, a felső sorban a nyomóerő mérések, az alsó pedig az imusmérések, tehát a tömegközpont gyorsulási mérések láthatók. So if the force platform shows an ellipse of such a shape, also the IMU shows a similar shape, even if the numbers are different, but the trend is similar. Ugyan különböző számadatokat produkál a kétfajta mérés, a tendenciák azonosak, látható, hogy amennyiben a felső ábrán egy ellipszis jelenik meg, tipikus jelenségként, akkor ugyanaz az ellipszis, más adatokból ugyan, de szintén extrapolálható az alsó ábrán is. Another goal of our technology is to measure jumps, in particular counter movement jumps, squat jumps, and sport-specific jumps. A másik célja a kísérletünknek, illetve ennek a projektnek az, hogy mérjük a különböző típusú ugrásokat, azokat is, amelyek egy-egy sportágra jellemzőek.
So also in the case of the jump measurement, jump height measurement, the gold standard is the force platform, so the measurement of the force at the ground. And by acquiring at the same time the force data and the acceleration data, it is possible to threshold this acceleration signal to find the optimum value for finding the jump height measurement. Ugyanúgy, mint az előbbi esetben, itt is a nyomóplatformos adatok azok, amelyek aranystandardnak tekinthetők, de a kétféle mérés kombinálásával ilyen görbéket tudunk előállítani, és meg tudjuk az optimális pontokat határozni. So here is what we did from the practical point of view. Here is are the force data. The blue one is total force. From here to here is the flight zone, the flight time. And here is the synchronized acceleration data. And by comparing the two data, we find the optimum value for tuning our algorithm for the IMU measurement. Tehát a felső nyomásmérés alapján lehet látni azt, hogy hol tölti a levegőbe az ugró személy, azokon a központi helyen van a levegőben, ugyanannak megfelelően a gyorsulásméréssel is meghatározható a levegőben töltött idő, és így lehet pontosítani, illetve megfelelőképpen hangolni az utóbbi mérést. And here are some short videos explain how the test is done. So those are video of test with small kids of our team, volleyball team Alfieri in Cagliari. It is a standard counter movement jump. We can compare also our data with a more common in field with a vertex. And we are exploring some sports-specific jump, like the block, with also this young kid is performing. Tehát ezek a gyerekek az utánpótláskorú, a csapatunk utánpótláskorú tagjai, azokkal végeztük el a mérést, a videók pedig bemutatják a különböző ugrás típusoknak a mérését, egészen az egyszerű röplabdás hátra elmozduló mozgásig, a magas ütőmozgásig, illetve a blokkolás, sáncolás ugrásáig. And here are the results of about 550 trials from about 100 different subjects. Some were athletes and some were not. And this graph reports the jump height measure with the force platform, and here the jump measure with the IMU. Tehát lehet látni, hogy 454 próba volt, kb. 100 fő sportolók, nem sportolók egyaránt vettek részt a kísérletekben, és átlagolva láthatók az eredmények a grafikonon, a vízszintes tengelyen az ugrás magasságát, a másikon pedig szintén az ugrás magasságát mutatjuk, de az IMU által mért adatokban. What we observe is that the correlation is pretty strong, more than 0.9, the correlation coefficient. And what is interesting is that the correlation is better when testing people that can jump. So the higher the jump, the better is the correlation between the force platform and the IMU. Megfigyelhető volt az, hogy a két típusú mérés közötti korreláció eleve nagyon magas, tehát 0,92-es az R-érték, és az is különösen megfigyelhető, hogy minél jobban tud valaki ugrani, minél magasabbra tud valaki ugrani, annál nagyobb lesz a korreláció a mért értékek között a két módszerrel. So in order to try to compare our data with those present with some normality value present in literature, we divided our population in different categories. We had two
football team, the top-level Serie A football team, and the under 18 of the same club. Volleyball professional, volleyball younger not professional, and volleyball kids. Annak érdekében, hogy összehasonlító adatokat is kapjunk, ezért a teljes populációt felosztottuk különböző csoportokra. Ezek közül jobb oldalról kezdve 2 labdarúgó csapat szerepelt, az egyik utánpótláskorú U18-as, a másik egy első osztályban szereplő, tehát A osztályban szereplő professzionális labdarúgó csapat adatait tartalmazza. 3 további pedig különböző típusú röplabdázókat csoportosít, egyrészt egy B1 professzionális szintet, egy nem professzionális szintet, illetve gyermekkorú röplabdázókat mutat. And in order to compare our results with some reference values, here is a table with the jump height for professional volleyball player, male and female, and other categories. And so we try to compare our data with those reference values. Így megpróbáltuk az adatainkat referenciaértékekkel is összehasonlítani különböző csoportokban, mind nőkre, mind férfiakra vonatkoztatva, mind röplabdásokra, különböző korúakra, hogy látni lehet a bal oldalon, és így néz ki a referenciadatokkal való összehasonlítás eredménye jobb oldalt. Yeah. So categories are not exactly the same. So we compare the professional football player with professional volleyball player, and our data. So the football player, we can state that they jump less than the volleyball player, and our volleyball team, has overall value of the jump height similar to what presented in literature. Tehát lehet látni, hogy a focistákat, hogyha összehasonlítjuk a többiekkel, akkor a focisták kevésbé jól ugranak, illetve körülbelül egyformák az értékek a röplabdázók között. And another test that we implemented, or we are implementing with our technology, is the time to stability. That is, that is a test that consists in submaximal jump, bipedal jump, forward, and then landing with a single leg, and trying to measuring what is the time to required for the stabilization. It does. Okay. Tehát van egy másik fajta mérésünk is. Ez a mérés azt hivatott megmutatni, hogy mennyi időre van szükség ahhoz, hogy a stabilitást, az egyensúly helyi helyzetet visszanyerje az ugrás után az ugrást végrehajtó személy. Egy olyan ugrás esetén, ahol 2 lábról indul és 1 lábra érkezik, ugye azt mértük, hogy mikor tér vissza az egyensúly helyzetbe az ugrás után, miután 1 lábra leérkezett. And this parameter was found in literature to be very important for because it is an expression of the ability of recovering the balance, recovering the equilibrium after a jump or a perturbation, a dynamic action in general. And we learned from the previous presentation how important is to recover balance after a dynamic action. Tehát itt azt mértük, és ez nagyon fontos, ahogy az előző előadásban is elhangzott, hogy mennyi időre van szükség ahhoz, hogy visszanyerjük egy dinamikus mozgás után, ugrás, kitörés után az egyensúlyi helyzetünket. So from the practical point of view, we measure the force here on the right and the acceleration at the same time, and we are treating the data with the same approach. Thus, we find the time when the force reach and stay the
the baseline plus minus 5%. The same for the force and for the acceleration data. Tehát kétféle mérést végeztünk párhuzamosan. Egyrészt a nyomóerőt mértük, másrészt pedig a gyorsulást mértük, ahogy azt most már ebben az előadásban megszokott, láttuk a levegőben töltött időt, és az is lehet látni, hogy van egy plusz-minusz 5%-os eltérés annak megfelelően, hogy milyen súlyos volt az illető, aki az ugrást végrehajtotta. And so here are some preliminary results. We collected data from 88 trials, and this is the distribution of the experimental points, and the correlation coefficient was also pretty strong, 0.87. That is not surprising because the two curves are pretty similar. Tehát megint csak ugye 88 ugrást hajtottak végre. Lehet látni, hogy a kétféle méréstípus között a korreláció igencsak megfelelő, és ott azon az ábrán lehet az ugráspontoknak az elosztását leolvasni. And moreover, with respect to the force platform, we can, using IMU, we can also measure the jump height at the same time with the time to stability. So it is, from a point of view, from a certain point of view, it is better than the force platform approach. Most ezzel a módszerrel, ezzel az új módszerrel két dolgot tudunk párhuzamosan mérni. Egyrészt ugye mérni tudjuk azt, hogy, vagy inkább becsülni tudjuk azt, hogy milyen magas volt az ugrás, és ugyanakkor azt is mérni tudjuk, hogy mennyi idő alatt tért vissza az egyensúlyi helyzetbe az ugró. So this is from the scientific point of view, let's say. From the practical point of view, what are we doing? The university is performing the validation experiments, and the other partner, project partner, Dauvea, is implementing a software, an application for the use on the field. Tehát eddig a tudományos hátteréről annak, hogy mivel is foglalkozunk, az egyetemen megvalósítottuk az immunméréseknek ezt a sorozatát, és ugyanakkor kidolgoztak egy szoftvert is, egy alkalmazást is, amelyet aztán a gyakorlatban lehet majd alkalmazni. So some features are already completed, for example, the postural control measurements and the jumps are already implemented. The time to stability is coming soon, and we are working also in sport-specific jump task. Yeah. Tehát már két lépésen túl vagyunk, a testhelyzettel foglalkozó részt már lezártuk ugyancsak az ugrásokkal foglalkozó részt, a testhelyzet, illetve az egyensúlyi állapotnak a visszanyeréséig eltelő idővel foglalkozó rész már hamarosan elkészül, és jelenleg most készül a szoftvernek, illetve az alkalmazásnak az a része, amely a különböző sportág specifikus ugrásokkal foglalkozik. And as a project activity, we are also providing some manuals. For example, a manual who is dedicated to trainers and describing how to perform standardized assessment of balance and jumps and whatever, the positioning of the sensor, the reference value, and how to interpret the data, and also some instruction for the correct use of the application itself. Ezen kívül kidolgoztunk kézikönyveket is, amelyet edzőknek szántunk, és ezek a kézikönyvek foglalkoznak a standardizált felmérések módszereivel, azokkal, hogy az érzékelőket hol kell elhelyezni a testen, bizonyos referenciaértékeket is felsorolnak az adatok értelmezéséhez, is hozzásegítenek, és különböző instrukciókat is megfogalmaznak arról, hogy a szoftvert, hardvert hogyan kell rendesen, annak rendje módja szerint alkalmazni. So, what is new and what is different from
the existing. Of course, there are some other devices that are available off the shelf that maybe you already know. Those systems are basically closed. Their validation is based on limited amount of data, and they do not provide details on how the data is processed. Oké, léteznek arra piacon hasonló berendezések, ezek a rendszerek azonban mind zártak, a validációjuk csak meglehetősen korlátozott számú mérés alapján történt, tízzel mérhető, 10-nek a többször is elmézett, maximum 100, amilyen adatra ez épül, és az algoritmusokról sem tájékoztatnak, nem mondják el, hogy az adatokat milyen módon, milyen algoritmussal dolgozzák fel. And basically those are developed for clinics and except BERT, that is specifically for volleyball. They not provide reference value for specific sport population, and most of them are expensive. Tehát ezen kívül a vertet kivéve nem a réplabdára készültek ezek a berendezések, referenciaértékeket a különböző sportolók, illetve sportok közötti összehasonlításra nem tartalmaznak, és ráadásul még jó drágák is. I want to stress the fact that our is a teamwork. We are the university and the IT company is doing the technological and scientific job, but all the inputs are coming from the volleyball teams, from the coaches, from the people who is working with athletes. Azt mindenképpen szeretném hangsúlyozni, hogy a mi termékünk egy csapatmunka eredménye. Részt vett benne az egyetem, illetve részt vett benne a szoftver kifejlesztő informatikai cég, de minden, amit tettünk, az azon alapult, amit a röplabda csapatok edzőitől hallottunk. Yeah, we think that the continuous sharing of ideas and understanding the mutual needs is the key element for the integration of the technology in team sports. We must reciprocate the need from the sport environment and translate it into technology. Tehát megfigyeltük azt, odafigyeltünk arra, hogy milyen üzeneteket közvetítenek, hogy hogyan fogalmazzák meg azt, hogy mire van szükségük az adott sportban, és ezt az igényt próbáltuk meg aztán lereagálni, és annak megfelelően kialakítani a terméket. And also we are doing some dissemination part of the project. Very quickly, we were in Poland last winter, and we had the involvement of the young athletes with practical lesson, demonstration, and measurement session, and there was a fruitful and enthusiastic participation of the member of the team, of the athletes, and of the partners of the project. Megpróbáljuk teríteni is a berendezésünket, ennek keretében részt vesztünk a Lengyelországban idén februárban egy találkozón, ahol sporttechnikusokkal, tudósokkal, kutatókkal és edzőkkel folytattunk párbeszédet, sőt részt vettünk praktikus bemutatón is a csapat részvételével. Also, we presented some results to some conferences, for example, the International Sports Science Conference in Cagliari, and we won the first cup for the best oral presentation. Ezen kívül részt vettünk Cagliariban a Sporttudományok Nemzetközi Konferencián is az idén, és ráadásul meg is nyertünk a legjobb szóbeli előadás díját, egy nagy serleggel jutalmaztak bennünket. And other side events, for example, in Cagliari, there was a promotional events for the culture of volleyball. 2,000 young athletes participated with 100 clubs, and 5,000 visitors came to visit this small tournament in my city. Az eszközterítésének részeként részt vettünk egy olyan promóciós vagy reklámnapon, ahol
200 fiatal sportoló részvételével próbálták megnépszerűsíteni a röplabdát, 100 klub vett részt, lehet látni, hogy 8 és 13 év közöttiek voltak a résztvevő fiatalok, 41 pályát állítottunk föl, ahol játszani lehetett, és 5000 volt a nézők, látogatók száma. Okay, and others. Of course, there are many other things that we can say about this project, and there is a website. You can find some more detailed information on what we are doing together with our sport partners. And thank you for your attention. Sok mindent lehetne még elmondani mindenről. A honlapunkon, a weboldalunkon, amely elérhető a kód alapján, részletesen tájékoztatunk mindenkit mindenkiről, keressék föl, és köszönöm a figyelmet. We are very late.